A nagyvasúti közlekedésben a villamos vontatás a legkorszerűbb, egyben gazdaságos és környezetkímélő vontatási mód. A MÁV Zrt. Hálózatán a vasútvillamosítás az 1932-es első üzembe helyezés óta jól átgondolt koncepció alapján lépésről lépésre elsősorban a jelentős forgalmat lebonyolító vonalakon valósult meg. A villamosítás nem áll meg. Napjainkban is több mint 100 kilométeren folynak a kivitelezési munkálatok. Jelenleg a MÁV Zrt. Hálózatának 37,5%-a villamosított 2737 vonalkilométerhosszban. Ez biztosítja a személyszállításban a modern, korszerű villamos motorvonatok közlekedtetésének lehetőségét. A vontatási energiaellátó rendszer az országos távvezetéki hálózatra csatlakozó alállomásokból, az alállomási kitáplálást biztosító vezetékekből, a különféle helyhez kötött fogyasztók számára létesített oszloptranszformátorokból és a vontatójárművek számára az áramszedős energiavételezést biztosító felsővezetéki hálózatból áll. A MÁV Zrt. Hálózatán jelenleg 40 vontatási célú villamos alállomás üzemel, amelyek feladata, hogy az országos távvezetéki hálózat 132 kV feszültségét átalakítsák a vontatójárművek működéséhez alkalmas 25 kV 50 Hz feszültségszintre. Az új kivitelezésű alállomásokon 16 MVA teljesítményű transformátorok üzemelnek. A teljes rendszer beépített összteljesítménye 1088 MVA. A közcélú hálózatról beérkező 132 kV-os primer feszültség szakaszolókon, megszakítókon és mérőváltókon keresztül jut el a vontatási transformátorokhoz, ahonnan szintén kapcsolókon és mérőberendezéseken keresztül továbbítjuk a 25 kV-os feszültséget a kitápláló szakaszolók felé. Az alállomások üzembiztos működése érdekében mind a nagy, mind a középfeszültségi oldalon alap-, fedő és tartalékvédelmek üzemelnek, lehetővé téve a szelektív kapcsolásokat. A 25 kV-os feszültséget földkábelen vagy távvezetéki oszlopsoron, de minden esetben vonalvizsgáló berendezésen keresztül tápláljuk ki a felsővezetéki hálózatra. A felsővezetéki rendszer villamos és mechanikai szempontú tervezése, a várható távlati energiaigényt figyelembe véve, az előzetesen elvégzett szimuláció eredményei és a MÁV felsővezetéki rendszerterve alapján történik, kialakítása 160 km/h sebességű közlekedést tesz lehetővé. A betápláló fázis határoktól a fogyasztókig a vontatási energiát a hosszlánc továbbítja, amely az áramszedővel közvetlenül érintkező, annak folyamatos, egyenletes haladását lehetővé tevő réz munkavezetékből, a munkavezeték tartását biztosító tartósodronyból és azokat összekötő függesztőkből áll. A hosszlánc, valamint a további vezetékek tartását nyílt vonalon az adott terheléstől függően kiválasztott különböző típusú egyedi oszlopok, míg állomásokon általában keresztgerendás vagy keresztmezős csoportos megfogások biztosítják. A szigetelők teszik lehetővé az üzemszerűen feszültség alatt levő részek elválasztását a földpotenciálon lévő felsővezetéki oszlopoktól. Manapság az évszázados múltra visszatekintő porcelán szigetelők helyett könnyű kivitelű, kompozit szigetelők kerülnek beépítésre. A felsővezetéki hálózat villamos szempontból üzemeltetési és üzembiztonsági okok miatt több áramkörből épül fel, a különböző alállomások vagy transformátorok által táplált felsővezetéki szakaszok elválasztását a felsővezetéki hálózatban kialakított fázishatárok biztosítják. A MÁV Zrt. Villamos felsővezeték hálózat üzemeltetésének tevékenységét 7 főnökség, valamint ezeken belül működő 34 felsővezetékes szakasz végzi. A főnökségeken általában villamosmérnök vagy gépészmérnök, illetve középfokú végzettségű munkatársaink végzik az üzemeltetéshez kapcsolódó előkészítő tevékenységeket, javaslatot tesznek a felújítási munkákra, véleményezik a szakági terveket, illetve beruházások esetén képviselik az üzemeltetői érdekeket. A felsővezetékes szakaszok feladata a villamos felsővezetéki hálózat vonatkozó előírások szerinti felügyeleti, karbantartási, hiba és üzemzavar elhárítási tevékenységeinek elvégzése, továbbá a szükséges feszültségmentesítések végrehajtása és a felsővezetékes szakközegi tevékenység biztosítása.
A villamos felsővezeték karbantartási vagy hibelhárítási tevékenységét a fémipari vagy villamosipari ismeretekkel rendelkező felsővezeték szerelők magasban történő munkavégzés során elsősorban pályavasúti felsővezetékszerelő járművekkel, valamint speciális szerszámokkal végzik. A vontatási célú alállomások legnagyobb részét és a vasútvonalak mentén üzemelő felsővezetéki szakaszolókat az ország 8 FET, azaz felsővezetéki energiatávvezérlő központjából vezérlik. Itt a villamos üzemirányítók folyamatosan felügyelik és irányítják a MÁV Zrt. Teljes vontatási energiaellátó rendszerét. Amennyiben felkeltette érdeklődését a vontatási energiaellátó rendszer üzemeltetésének szerteágazó, számos szakmai kihívást tartogató szép, ugyanakkor felelősségteljes feladata, és szeretne csatlakozni a MÁV Zrt. Erős áramú szervezetéhez, akkor keresse fel a MÁV Zrt. karrierportáját. Várjuk szíves jelentkezését!